Jó estét kívánok, kedves nézőink! Önök a Kecskeméti Televízió hírműsorát, a hírös híreket látják 19 órakor. Már is megmutatjuk a mai tartalmat. 54,3 milliárdos főösszeggel számol Kecskemét jövő évi büdzséje. Fizetőssé válik a parkolás a Nyíri út, Lunkányi János utca és Akadémia körút közötti szakaszán. Megígérte az Innovációs Minisztérium, hogy megoldódik a helyközi járatokat használó kecskemétiek bérlet problémája. milliárdos fő összeggel számol Kecskemét jövő évi büdzséje. A csütörtöki közgyűlésen fogadta el Kecskemét közgyűlése a 2020-as évre vonatkozó költségvetést. A városi támogatási program részben beolvad a választókerületi keretekbe a demokratikusabb elosztásért. Ma tárgyalt a Kecskemét közgyűlése a 2020-as év költségvetését. A már decemberben elfogadott büdzsé célja, hogy a befolyt források stabil alapot adjanak a január 1-ével induló évnek. Egy mértéktartó költségvetést állítottunk össze, ami vállalható és biztosítja a város működéséhez szükséges legfőbb feladatokat, területeket és a stabilitását a város működésének. Az iparűzési adókedvezmény mértékének csökkentésével 1,8 milliárd forint növekedés várható. Szeberényi Gyula Tamás alpolgármester elmondta, az adók kivetése továbbra sem a lakosságot célozza. Nálunk nincs telekadó és kommunális adó, és a jövő évtől is országosan az egyik legalacsonyabb az iparűzési adó és az építményadó. A gazdasági teljesítőképességünk miatt viszont állami támogatást is csak kulturális, oktatási és szociális feladatokra kapunk, az üzemeltetést saját bevételből oldjuk meg, így kell megoldanunk. Nem túlzás ezek után a gúzsba kötve táncolással jellemezni a költségvetésünket és annak végrehajtását. A 2020-as év költségvetése a fejlődés, a biztonság és a kiszámíthatóság értékein alapszik. Az 54 milliárd 295 millió forintos főösszegű költségvetésből közel 36 milliárdot tesznek ki a működési költségek, amiből több mint 18,4 milliárdot felújítási, felhalmozási költségek és beruházások tesznek ki. Lejer Zoltán, a Szövetség a Híres Városért Egyesület frakcióvezetője felszólalásában elmondta, szerinte nem biztosított a város szintű egységes fejlődés. Mindenki látja, hogy Kecskemét település szerkezete miatt óriási különbségek vannak egyes városrészek között, peremterületek felzárkóztatása nem biztosította a költségvetés számaiba. Következő mondat, kiszámítható működés, takarékos gazdálkodásnak köszönhető. A VTP megszűnése után nem látjuk az elosztási mechanizmust, mert ez csak jövő évben lesz rendeletbe szabályozva. A polgármester elmondta, hogy a városi támogatási program forrásainak nagy része beépül a választói kerületi keretekbe. A 174 milliós keret létrehozásával közelebb kerül annak elosztása az érintett lakossághoz, a civil szervezetekhez. A részletszabályokról februárban fognak dönteni. Király József nem tartotta elfogadhatónak a költségvetés tervezetét. Azt gondolom, hogy akkor, amikor ugyanilyen fölfogásban és ugyanilyen módon hozzuk vissza a költségvetést, akkor a Fidesz-KDNP frakció semmit nem tanult abból, hogy októberben azért nem biztos, hogy mindenki így gondolta, hogy ez ugyanígy kell tovább folytatni. Dr. Fekete Gábor, fideszes önkormányzati képviselő szerint ez a lehetőség költségvetése. A költségvetés 541-es sora ugye választókerületi támogatási program néven fut, és ez az a költségvetési sor, ami úgy gondolom, hogy lehetőséget nyújt mostantól a saját kerülettel rendelkező képviselőknek a saját elképzelések megvalósulására. A 2020-as költségvetés fókuszában a köznevelési, szociális és városüzemeltetési szférában dolgozók bérfejlesztése áll. Emellett a közgyűlés elé került előterjesztés szerint jövőre 1 milliárd forint jut majd a közterületek fejlesztésére, járdafelújításokra, zöld felületek rendezésére, parkolóépítésre. Közel 4 milliárd jut a városüzemeltetési feladatok ellátására, a közvilágítás üzemeltetésére és fejlesztésére pedig 335 millió forintot költ majd a város. A kérdések és észrevételek után a költségvetést végül 12 igen, 0 nem és 9 tartózkodás mellett fogadta el a testület.
Január 13-ától fizetni kell majd a parkolásért a Nyíri út, Lunkányi János utcai és Akadémia körút közötti szakaszán. Az ezzel kapcsolatos rendeletmódosítást csütörtökön fogadta el Kecskemét közgyűlése. 20 igennel nem és tartózkodás nélkül fogadta el a közgyűlés a parkolási rendelet módosítását. Ennek értelmében január 13-ától fizetős zóna lesz a Nyíri út, Bács-Kiskun megyei kórház melletti szakasza, a Lunkányi János utcától az Akadémia körútig. Dr. Homoki Tamás alpolgármester elmondta, a módosításnak három célja van: a rend kialakítása, a közterület és a zöld felületek védelme, valamint az ott lakók parkolásának könnyítése. A Széchenyi városnak az előterjesztésben megjelölt körzetében egy bizonyos beruházás megkezdése miatt megnövekedett a forgalom. Meghatároztuk azt a területet, hogy melyet tartunk, ezért indokoltnak bevonni a parkolási övezetekbe. A szakasz fizetőssé tételét a kórház Nyíri úti parkolójának a parkolóház építése idejére történő lezárása indokolja. A környéken élők ugyanis nehezebben tudnak saját lakásaik környékén parkolni, mert az egészségügyi intézménybe érkezők foglalják el az ott lévő várakozó helyeket. A rendeletmódosítás értelmében az érintett útszakaszon lakók parkolóbérlet váltása esetén saját tulajdonú autóikkal havi 400, éves szinten pedig 4800 forintért állhatnak majd meg. A kórház az építkezés miatt egyébként a Csabai Géza körúton egy új, ingyenes, 116 férőhelyes parkolót nyitott meg. A Sorompós parkolónál pedig az eddigi 2 óra ingyenes parkolást mostantól 4 órára emelték. A kórház területén belül, illetve a közelségében található parkolókban összesen 1021 parkolóhely áll rendelkezésre, melyekből 446 térítésmentesen vehető igénybe. Hiába változik a szolgáltató, a tervek szerint továbbra is igénybe lehet majd venni a helyi bérlettel jeggyel a helyközi buszokat Kecskemét területén belül. Dr. Homoki Tamás alpolgármester a mai közgyűlésen elmondta, Palkovics László minisztertől ígéretet kaptak arra, hogy az Innovációs és Technológiai Minisztérium kidolgozza ennek elszámolási módját. A tervek szerint megmarad a korábbi gyakorlat, miszerint Kecskeméten helyi jeggyel vagy bérlettel helyközi járatokon is utazhatunk a város területén belül. A volán és a korábbi DAK leváltásával úgy tűnhetett, hogy ez megváltozik. Ez főleg a szatellit településeken élőket érintette volna. Sokan meg is ijedtek, hogy ezentúl 2 bérletet kell vegyenek, egyet a helyi és egyet a helyközi járatokra. Dr. Homoki Tamás alpolgármester ezzel kapcsolatban elmondta, nagyon szerencsétlen megfogalmazással adta ki közleményét a témában a volán. Ez alapján úgy tűnhetett, mintha ez lenne a köszönet azért, hogy Kecskemét megválik a szolgáltatótól, pedig nem erről van szó. December 31-én országosan lejár a mandátuma a volánbusznak, ezért 2020. januárjától a szolgáltatás megrendelőjeként eljáró Innovációs és Technológiai Minisztérium elrendeléssel fogja ezt a szolgáltatást megoldani országos szinten. Kecskeméten azonban más szolgáltató végzi januártól a helyi személyszállítást, a helyköziben pedig számítanak a 3-as megállapodás betartására. Homoki Tamás alpolgármester elmondta, kérték, hogy a minisztérium határozza meg az elszámolási metodikáját annak, hogy helyi bérlettel, jeggyel is igénybe lehessen venni a helyközi buszt Kecskemét területén belül. A miniszter úrtól azt az ígéretet kaptuk, hogy ez meg fog történni, mondta el az alpolgármester. Szemereiné Pataki Klaudia polgármester hozzátette, ha véletlenül nem így lesz, a városnak kell megtalálni rá a megoldást. 937 millió forintból épül tornacsarnok a Katona József gimnázium udvarán. Az összeg 656 millió forintnyi TAO pénzből és 281 millió forint önkormányzati önerőből tevődik össze. Ma megszavazta a képviselőtestület, hogy a város 10 millió forint előleget biztosítsa a pályázó szervezetnek, a Skorgol Szabadidősport Kft.-nek, hogy időben be tudja nyújtani a munkálatok mihamarabbi megkezdéséhez szükséges dokumentumokat. A képviselők arról is döntöttek, hogy folytatódhat Kecskemét bérlakás építési programja a Homokbányán. 10 millió forint vissza nem térítendő támogatás kifizetését szavazta meg a közgyűlés 20 igen mellett a Skorgol Szabadidősport Kft. Számára. A társaság sportcsarnokot szeretne építeni a Katona József gimnázium udvarán, amelynek költsége 937 millió forint.
Ebből 656 millió TAO támogatások tesznek ki, az önkormányzat pedig a 280 millió forintos önerőt állja. A 10 millió forintos előlegre azért van szükség, mert a pályázó szervezet hiánypótlási felhívást kapott a Magyar Labdarúgó Szövetségtől, hogy készítse el és nyújtsa be a kiviteli terv dokumentációt és a jogerős építési engedélyt 2020. március 1-ig. A komplex multifunkcionális létesítmény a tervek szerint 1750 négyzetméter alapterületű, 25x45 méteres lesz. Méretéből adódóan futszál, kosárlabda, röplabda és kézilabda mérkőzéseket is lehet majd ott tartani. Az oktatási órákon kívüli időpontokban pedig külső használók is kibérelhetik majd a csarnokot. Arról is döntöttek ma a képviselők, hogy folytatódjon Kecskemét bérlakásépítési programja a Homokbányán. A beruházáshoz 1,4 milliárd forint kormányzati támogatás áll az önkormányzat rendelkezésére. A város elmúlt 10 évben tapasztalt gazdasági fejlődésének köszönhetően egyre többen akarnak Kecskeméten élni és letelepedni. Az ingatlanárak miatt viszont sokan nem tehetik meg, hogy saját lakást vegyenek. A bérlakások iránt óriási igény mutatkozik, ezért is fontos a tervezett fejlesztés. A képviselők 20 igen mellett elfogadták, hogy két régi épület lebontása után 2020 negyedik negyedévében folytatódhasson a bérlakásépítési program. Minden képviselő elfogadta a csütörtöki közgyűlésen azt az előterjesztést, amely a panelházak energetikai felújításának önkormányzati támogatásáról szól. Ennek értelmében 100 millió forintos keretet hoztak létre azoknak a társasházaknak a támogatására, amelyek az Otthon Melege program keretében pályáznak fűtéskorszerűsítésre, szigetelésre. 100 millió forinttal támogatja Kecskemét önkormányzata azokat a társasházakat és lakásszövetkezeteket, amelyek az Otthon Melege programon belül sikeresen pályáznak az 50%-os vissza nem térítendő állami támogatásra. Ez további 16%-os költségcsökkenést hoz az érintett lakások számára. Az igényeket a Termosztár Kft. Segítségével mérték fel, eszerint mintegy 800 lakást érintene a fejlesztés. Az állam és az önkormányzat együttes támogatása nem lehet több 66%-nál, vagyis a lakosságra a beruházás költségének egyharmada hárul. Falu György Tamás alpolgármester előterjesztőként módosító javaslattal élt. A rendelet hatályba lépésének időpontját 2020. január 1-ére kérte megváltoztatni. Az előterjesztést 21 igennel egyhangulag fogadták el a képviselők. Szerdán délután tartotta idei utolsó TEA délutánját, majd évzáró ünnepségét a Nők a Nemzet Jövőjéért Egyesület. A Bozsó gyűjteményben rendezett összejövetelen átadták a szervezet 2019-es elismeréseit. Hule Jenikő volt az év utolsó női arcok, női élethelyzetek TEA délutánjának vendége szerda délután a Bozsó gyűjteményben. Az evangélikus lelkésszel Zsolcai Sándorné, a Nők a Nemzet Jövőjéért Egyesület elnökségének tagja beszélgetett. Ezt követően tartották az Egyesület karácsonyi ünnepségét. Engert Jakabné elnök évértékelő beszédében elmondta, ahogy az már hagyomány idén is színes és gazdag programokat szerveztek. Ilyen volt a Mózes kosarak átadása, valamint a Király kisasszonyok királyfik otthona című programjuk. Az ünnepi köszöntők után átadták a szervezet 2019-es elismeréseit. Azért alapítottuk, hogy emeljünk ki a kecskeméti hölgyek, asszonyok köréből olyanokat, akik a polgári keresztény értékrend mellett, tehát azért a mi értékrendünket követve, valami többet tesznek a családokért, a gyermekekért. A Nők a Nemzet Jövőjéért díjat Hule Jenikő evangélikus lelkész a TEA délután vendége vehette át, aki több éve segíti az egyházügyi munkát a városban. Szabó Klára az Autista Gyermekekért Egyesület elnökének munkáját az év Bács-Kiskun megyei önkéntese díjjal ismerték el. Zavarba vagyok mindig, amikor a saját személyem is valamennyire előtérbe kerül az egyesülettel kapcsolatba, akár vagy bármivel kapcsolatba. Viszont mindent vállalok, hogy az egyesület neve is forogjon, hogy minél többen tudjanak rólunk, minél
többen gondoljanak ránk. Az évi fiú Bács-Kiskun megyei önkéntese díjat pedig Simon Péter Dávid, a Híres Fiatalok Egyesület elnöke kapta. Nagyon sok felé jártam, nagyon sok mindent csináltam, Kecskeméten és országos szinten is, de soha nem gondoltam volna azt, hogy az, amit én csinálok, az tényleg annyira kiemelkedő lenne, mert hogy annyira egy maximalista személyiség vagyok. A Kecskeméti Média Centrum munkáját is elismerő oklevéllel díjazták, amelyet Kozák Polett főszerkesztő helyettes vehetett át. Engert Jakab névvégezetül megköszönte Osztrószász Angélának, a Bács-Kiskun megyei család esélyteremtő és önkéntesház munkatársának, illetve az egyesület tagjainak, önkénteseinek is az áldozatos munkáját. Négy szakma, összesen 33 képviselője vehetett át mesterlevelet csütörtökön délután a Bács-Kiskun megyei Kereskedelmi és Iparkamarában. Az eseményen elhangzott, hogy hatalmas elismerés, ha valakit mesternek szólítanak, azonban fontos, hogy a megszerzett tudást továbbadják. Mestereket avattak ma délután a Bács-Kiskun megyei Kereskedelmi és Iparkamarában. Gál József elnök összesen négy szakmában 33 főnek adta át a legmagasabb végzettséget igazoló bizonyítványt. A sikeresen mestervizsgázó szakemberek között szerepel autószerelő, bádogos, fodrász, kézápoló és műkörömépítő, valamint lábápoló. Ahhoz, hogy egy szakmát tanítani lehessen, 2011 óta kötelező a mestervizsga megszerzése. A képzéseket régiónkban a Bács-Kiskun megyei Kereskedelmi és Iparkamara szervezi. Az iparkamara elnöke elmondta, ezekre a szakmákra nagy szükség volt a múltban, és most a jelenben is. Hatalmas elismerés, ha valakit mesternek szólítanak, azonban fontos, hogy a megszerzett tudást továbbadják. Hangsúlyozta Gál József. Újabb rongálás történt a Lucaszökőkút környékén. A vandálok nem csak szétpakolták a csigavonal alakú játék köveit, de a labirintus feliratú márványtáblát is eltörték. Az eldobált kövek látványa már nem újdonság a Kecskeméti Városüzemeltetési Nonprofit Kft. Munkatársai számára. Augusztusban a társaság főmérnökeként nyilatkozó Falu György, jelenlegi alpolgármester úgy fogalmazott, hogy a feladattal megbízott munkatársuk már csukott szemmel fél óra alatt kirakja a játékot, annyira gyakori, hogy ilyen állapotban találja Szemők Zsuzsanna szobrászművész alkotását. A főmérnök arra hívta fel a figyelmet, hogy a játékot gyermekméretre szabták. A kicsik súlyát még elbírja, nagyobb erőkifejtése azonban könnyen elenged a ragasztó. A városüzemeltetés rendszeresen helyreállítja a megrongált köztéri alkotásokat és bútorokat. Ez a munka már nem látványos, nagyon sok kapacitást von el a társaságtól, miközben az ezekre fordított energiából és pénzből tovább szépülhetne városunk. Az idei megyei Prima díj egyik kitüntetettjét, Durányék László karnagyot ünnepelték ma délelőtt a Kodály iskola Nemesszegi Márta termében. Durányék László 1995-ben Nyíregyházáról került az intézménybe. Rövid idő alatt létrehozta a Mirákulum gyermekkart, majd a már középiskolássá érett egykori mirákulumosokból az Aurin leánykart, akikkel ezidáig csak nem fél száz hazai és nemzetközi verseny első helyezését gyűjtötte be. Az Aurin leánykarból kinőtt tanítványaiból alapította meg az Aurin női kart, később az Aurin vegyes kart, ahol a már 40. életévük körül járó egykori tanítványai énekelnek. Durányék László eddigi pályája során 15 különféle művészeti és pedagógiai elismerésben részesült. Többek között megkapta a Kodály Zoltán díjat, a Csokonai díjat, a MOL tehetséggondozásért díját és Bács-Kiskun megye művészeti díját. November 29-én nyerte el a Vállalkozók Országos Szövetsége Bács-Kiskun megyei szervezete által alapított megyei Prima díjat a magyar zeneművészet kategória győzteseként. Az ünnepségen Durányék László jelenlegi tanítványai is részt vettek, és közösen elénekelték Kodály Zoltán Berzsenyi Dániel versére írott a Magyarokhoz című kórusművét a díjazott irányításával. A Prima díjas karnaggyal hosszabb interjút láthatnak a keddi Múzsa magazinunkban. Szép hagyomány, hogy a sportiskolásokhoz ellátogat a Mikulás. Teltház és ének várta a nagyszakállót és segítőjét.
Szerda este sportiskolai gyerekekkel telt meg a Meszti István sportcsarnok nézőmagy küzdőtere. A bemelegítés után következtek a játékos versenyek, amelynek anyagát az idén az úszók állították össze. A játék közben megérkezett a Mikulás és hűséges társa, a Krampusz, akik most nem hoztak virgácsot, csupán szaloncukrot, de az bőséggel. Ti sportágunk nagyon sikeres szezon zárt. Ennek is eredménye, hogy közel 58 bajnoki címet tudott a sportiskola ünnepelni. Rengeteg sportolót tudtunk feladni az együttműködésben álló felnőtt csapataink számára, és körülbelül 58 sportolónk kapott, kérte azt a megtiszteltetés, hogy a nemzeti utánpótlás nemzeti válogatottakba kaptak meghívást. És azt hiszem, ami még nagyon fontos, hogy szeptemberben közel 120 kisdiák kezdte el valamelyik sportágunkat, ami az azt jelenti, hogy komoly színvonalú munka folyik a kecskeméti sportiskolában. A sportcsalád tagjai nem csak a pályákon, küzdőtereken, hanem az ilyen ünnepségeken is találkozhatnak és sportolhatnak együtt. A 10 sportágat úgy tekintünk, mint egy 10 kis testvér, és próbáljuk őket egy közös nagy családi rendszerbe egyengetni az útjukat, és mindig próbálunk hasonló dolgokat kitalálni minden sportágba. Ezért van ez a rendezvény is, hogy a 10 sportágunk közösen egy nagy családi rendezvényhez hasonlóan sportoljanak, meg tudjanak ismerkedni egymással, kicsit egymás segítve tudjanak sportolni, és hogy az évet egy ilyen jó karácsonyi ünnepélyes élménnyel tudják lezárni. Közben a Mikulás és kísérője üres puttonyal tovasúan, ám a diákok újabb ajándékokkal, na és élményekkel lettek gazdagabbak. Most pedig nézzük a mai nap legfőbb híreit, még egyszer röviden. A mai közgyűlésen elfogadták a képviselők a város jövőévi költségvetését. Kecskemét 2020-as büdzséje 54,3 milliárdos főösszeggel számol. Január 13-ától fizetni kell a parkolásért a Nyíri út, Lunkányi János utca és Akadémia körút közötti szakaszán. Az intézkedést a környék lakossága kérte. Ígéretet kapott a város az Innovációs Minisztériumtól, hogy megnyugtatóan rendeződik a helyközi járatokat használó kecskemétiek bérlet problémája. 1,4 milliárd forint kormányzati támogatásból épülhetnek bérlakások Homokbányán. A beruházásra azért van szükség, mert a város nagy léptékű gazdasági fejlődésének köszönhetően egyre többen akarnak itt élni. Önök a híres híreket a Kecskeméti Televízió híradóját látták. A hírórát hamarosan folytatjuk a kiemelővel. Mai magazinunkban részletesen foglalkozunk a város jövőévi költségvetésével, amelyet ma fogadott el a képviselőtestület. Vendégünk lesz Szappanos Benedek, a híres Agóra munkatársa, és Kertész Krisztina, az Idols Movement tánccsoport vezető táncoktatója, akikkel a téli fesztivál egyik leglátványosabb programjáról, a Luca naphoz kötődő holnap esti boszorkány felvonulásról beszélgetünk majd. Olvassák és nézzék hírportálunkat, a cím híres.hu. A híres híreket 20 óra 30 perckor, 22 órakor, éjszaka a képújság idejében 2 óránként, valamint reggel 7 és fél 9-kor ismételjük meg. Ezen kívül a kecskemétitv.hu weboldalon bármikor ismét megtekinthetik. Kedves nézőink, ne feledjék, friss hírekkel, információkkal holnap este a szokásos időben, tehát 7 órakor várom Önöket munkatársaimmal együtt. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Pénteken délelőtt esős borult időre számíthatunk, a napi hőmérséklet 3 és 6 fok között alakul. Élénk lesz a déli-délkeleti szél.
Szombaton ugyancsak 3 és 6 fok közötti értékeket mérhetünk. A hajnali órákban és délelőtt számíthatunk esőre, egész nap borult lesz felettünk az ég. Mérsékelt széllökések érkeznek, először északnyugatról, majd délután nyugatról. Vasárnap már akár 10 fokot is mérhetünk a legenyhébb órákban, a legalacsonyabb hőmérséklet pedig 1 fok lesz. Kissé felhős lesz az ég, csapadékra nincs kilátás.